Nem tudom, de szerintem az a kettőfős lesz. Város instant headshot, meg én is instant headshot. Lehet csak makkolja az SMG-vel. Az Angel. Jó, vagy csak a smoke van. 75 HP-s, szépen. Az klippelt ki! Repeleznek, vigyázz, nem megy ki, mert repeleznek. Nem, a Márton. Úristen, várják, klippelem. Igen. Igen, ő... Meghalt. Basz meg, nem. One op 4 remaining. So fuck. Istenem, egy a geci! fal. Újnak hoztam hard bridge-t, várja meg. Úristen, geci, mi van ma vele? Jackkel meg egy jó kill volt. Basz meg! Klip. Hú, szerintem csak te tudod letartani amúgy. Én cigány vagyok. Amúgy tényleg a kompány. Ja, pont rád lát. Itt nézd meg. Pont is ideig áll. Sem tudok. Meg is van. Hát, szép. Innen látod? Pont oda. Mhm. Time expires in 10 seconds. Last stop standing. Friendly last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Easy.